klasszikus pár csapattagjával bemutatkoznánk. Meg is kérném őket, hogy akkor jöjjünk be. És az átlag embereknek szeretnénk bemutatót tartani, hogy hogyan lehet a támadásokat elhárítani úgy, hogy nagyobb kárt okoznánk az ellenfelekre. Azzal kezdenénk, ugye a legalapvetőbb támadás ugye az, hogy a bal egyenessel megindítja az ellenfél. Erre próbálunk egy reakciót kitalálni. Jó? Tehát a támadó ellenfél bal egyenest indít, a reakció rá az, hogy lefolytjuk az ellenfelet. Jó? Mehet. Tehát nagyon jól lehet látni, hogy ha kitérünk oldalra, akkor egyértelműen ezzel a folytással meg tudjuk bénítani az ellenfelet, onnantól kezdve rajtunk múlik csak, hogy mikor engedjük el az ellenfelünket. Próbáljuk kitartani ezt a folytást egy picit, hogy azért lássák az átlag emberek is, hogy nem olyan könnyű ebből kiszabadulni. Jó, nézzük meg ezt cserével. Igen, próbáljuk ezt kitartani egy picit, ugye, mert úgy tűnik, mintha olyan könnyen meg lehetne szabadulni ebből a fogásból, de nem. Tartsuk ki, igen. Tehát itt ezáltal, hogy a főeret szorítjuk el, ezáltal ugye lebénítjuk az ellenfelet. Jó. Ennek hogyha ezt tovább pörgetjük ezt a dolgot, és ugye ha egy bal-jobb egyenest indít a támadó, erre próbálunk most reagálni úgy, hogy ugyanúgy lefolytjuk, csak a másik oldalra lépünk ki. Jó? De próbáljuk meg. Így van. És maga az a gyakorlat, ugye, hogy a karját rászorítjuk egyik oldalt a fejre. Így van, szorítás, és úgy magad fele húzod. Magad fele. És mindezt ugye úgy tudjuk megtenni, hogy nem okozunk olyan nagyobb kárt az ellenfélbe, csak igazából a folytást az, amit ugye kezdeményezünk. Jó, akkor próbáljuk meg ezt cserével. És a nyakát kell ugye egyértelműen a karját és a nyakát egyszerre kell ugye magadhoz feszíteni. Ez lenne ugye a lényege ennek a dolognak. Vagy pedig ugye háta mögé kerülsz, és egyértelműen lefeszíted a fejét. Jó. Következő, itt most már a rugást fognak indítani, tehát a támadó az egyenes rugással fog támadni, a reakció rá az, hogy elseperjük, tehát kilökjük oldalra, és lábsöprés lesz a feladat. Ugye ez egy nagyobb dinamikával van kivitelezve, ugye abszolút ugye, leesik a földre. Egyszerű a mozdulat, ugye, alányulunk a boka alá, kilendítjük oldalra a lábad, és utána semmi más dolgunk nincs, csak kisöpörjük mind a két lábat egy nagy erejű rugással. Jó, csináljuk meg ezt cserével. Ugye egyenes rugást indít az egyik, a másik ugye eltekeri oldalra. Oké, szuper. Jó, visszatérünk megint a bal egyeneshez, csak most a folytás lesz egy kicsit még agresszívebb. A bal egyenest jobb kézzel eltereljük, majd utána bemegyünk közelre, megtérdeljük, és egy guillotine fogást fogunk megpróbálni. Jó? Nézzük meg. Mehet. Jó, ne kapkodjuk el. Tehát picit próbáld lelassítani a dolgot, hogy mindenki lássa, hogy hogyan zajlik ez a történet. És a guillotine fogás, ami a lényege, hogy a végén beszorítod a fejed. És maradjál benne egy körülbelül így van, tehát 2 másodpercig minimum tartsad a másikat,
Ugye azért látható legyen, hogy ebből nem olyan könnyű kiszabadulni ebből a fogásból. Térdelsz és fogad, így van, magadhoz húzod, összekulcsolod a tenyeredet. Jó, cserével nézzük, tehát bal egyenest indít az ellenfél, a támadó. Féltrugás, így van, és a guillotine fogásból benne marad. Így van. Próbáljuk kitartani egy picit a végét, próbáld kitartani. Így van, és tartod a másikat, így van, egyértelmű. Térdelsz és fogod, folytod el, így van, tehát folytás. Jó, oké, egy kicsit szusszanjatok. Jó, az Egyesület tagjai fognak egy kicsit bemutatót tartani, tehát egyenes sugásokat indítunk, mind a két kézzel, vagy mind a két lábbal, és eltekered oldalra, jó? Tehát csak az egyik dolgozik. Bátrabban, tehát leegyszerűsítve a dolgot, egyébként ugye a testre mért rugásokat ugye oldalra kilendítjük, minél nagyobb erővel dobjuk oldalra. Jó, nézzük meg egy cserével is. Jó, és akkor rugásoknál maradva, oldalsó rugások mennek, de csak az egyik. Jó? Itt is a védekezést mutatjuk, vagy egyébként, hogy hogyan lehet elhárítani ezeket a rugásokat. Jó? Próbáljuk meg inkább látványosabban rugni, megfogni a rugás erejét, a végét. Cserével nézhetjük. Jó, köszi. És akkor egy pici bemutatót tartanánk egy ilyen kesztyűs küzdelemmel. Jó, fölvehetitek a kesztyűtöket. Következő lesz a feladat. Tehát egyenes ütéseket lehet indítani a támadónak, mind a két kézzel. Jó? És a reakció az, hogy megpróbáljuk ezt kivédeni mozgással, vagy pedig úgy, hogy eltereljük az ütéseket. Jó? Mehet, csak az egyik öt, a másik az védekezik. Jó, cserével nézhetjük. Tehát az egyik támadásokat indít. Az ellenfél megpróbálja ezeket elterelni, vagy pedig elhajolni, kitérni előle. Többet megy a bal egyenes, így van, többet, és arra megy a többet. Jó, és akkor ezt nézzük meg úgy, hogy összecsomagoljuk. Tehát mind a ketten dolgozhattok szabadon egyenes ütésekkel. Mehet. Így van, jobban odafigyelsz a védekezésre. Ez az.
próbáld meg mozgással elhárítani az ütéseket. Nem fontos mindig megállnod, beleállnod az ütésbe. Közben azért annyit el szeretnék mondani majd a KFT-vel kapcsolatban, ugye egy nyíregyházi székhelyűek vagyunk, akiket most látnak dolgozni, ők is ugye erősítik a vadászítén security-nek a védelmét, a sport és a vagyonvédelem szorosan összekapcsolódik nálunk. Jó, köszönjük szépen! Mi nagyjából ennyit szerettünk volna a bemutatóval kapcsolatban. A molinónk egyébként ki van helyezve tőlem jobb oldalra, hogyha bármilyen szolgáltatásban tudunk segíteni, szívesen állunk mindenkinek a segítségére. Köszönjük szépen!